Akkor itt is... Rohadjál meg. Akkor basszátok meg, odaják, akkor már inkább snakinget tanulok, mint hogy buzi alkémiát. Esküszöm, még a snaking is jobb. Bár egyetlen egy embert nem néztem még meg, akitől lehetséges. Az lesz az. Azt fogom megnézni. Kérlek, hogy ne kelljen fast traveleznem. Vagy végig sétálom az egész vár területén, és kimennem, majd oda mennem, aztán megkerestem, aki össze-vissza futkározik azt a macskát, hogy a snaking... Ajj! Ilyen a Davakin élete. Skyrim az első normális gameplay-jem. Az is egy szarral tudom felvenni. Nem bőgideges. Nagyon sokat dolgot tudok a játékról, csak... Skyforge steel is all the companions will use for good reason. 1. Skyforge steel is my heart and mind. The companions don't reckon they can use you. Not be afraid. Adok egy nagy darab a szádba. És boldoguljál. Eladok még 200 fejlődő a speech-em. Nem. Egyet. Nem, még mindig nem fejlődik. Ez nem. Az nem játék. Mennyit kell vannak a hülye speech-nek? Jaj, valamit lehet tanulni aztán. Hopp, epic vagyok. Valamelyik a 200-es fegyvert lehet tanulni, az jöhet. Warriornak jöhet. Végigmutatom Minecraft területét, ha egy normális embertől tudja tanulni, azért szintetlétek, azért raknak a enchantnál egy olyanra, hogy a tuszok erősebbek lesznek, és ez azért, hogy a sárkánynál vicces legyen a harc. Azért nekem jobban tetszem. Te vagy az. Nem tudom, miért kérdezek most. Nézzétek. Kurva fáj! Én csak közéjük állok. Nem tudok. Tudok beállni közéjük. Be akarok állni közéjük. És nem tudom megütni. Ez tetszik. Ez jó. Ez vicces volt. Ez jó volt. Ez vicces volt. Oké. Ki kell fast traveleznem. Más nem maradt. Csak az. És az, hogy mi? Hogy itt egy komplett kocka. Nincsen felfedezve. Elvileg. Amikor itt nem egyszer elmegyek. De bocsáss meg. Itt reportolok oda, direkt nem akarok most oda menni, de most tényleg oda szeretnék menni. Csak hát ahhoz még kell az a tud, utána most vissza kell reportálnom, utána meg oda, így, amúgy vele. Ki kell mennem a vágyszámból, azért, hogy tanulni kell a snakinget, mert ez itt szégyek, amit most éppen tudok tanulni. Na most nem akarok azért egy küldőt megcsinálni, belép a kompányomba. Mindegy, akkor mondd el. Na, első 5 percben el fogom most, első pár percben most el fogom ragozni.
kell jönnöm ide, meg kell találnom egy kártyátot, ahol megtanuljam a Tailhinget, hogy aztán vissza tudja volna fast travelozni, hogy nem. Meg kell tanulnom a Tailhinget, hogy level up-oljak, hogy lerakjuk egy spellre, igen, spellre, vagy tudta, hogy az jobb nem, túl lassan mondom. Egy tudsz, hogy erősebbek legyek az a enchantos képességek, utána meg vissza kell teleportálnom oda a helyre, oda tudsz járnak a nem tudom mi a fasságára, aztán enchantolnom kell a pajzsomat, utána kiesett és megöljük egy sárkányt. Remélem nem volt megérthető, mert törekedtem rá. Ez olyan köcsög. Remélem nem volt megérthető. A másik... Jó! Tényleg nincsenek itt azok a kártyítók? Mert azok ezen a szent helyen vannak általában. Mert nem tudom, hogy ez mitől szent, de mindegy. Csak az alkémia maradt? Aha. Talán, hogyha várok egy kicsit, talán visszajönnek. Úgyis naplementéig van időnk még. Mert naplementéig még nem jön a sárkány. Mert én azt mondtam. Teleportálj ide, macska! Kérlek. Légy Józita! Oké, várunk még egy órát. Vagy megjönnek a kaja hívására. Gyere, macska, kajázkozz! Na kezdős lenni a kurva nyelad. Javacska. Már bocsánat. Félbeszédés. Hát most lemegyek oda. De az alkémiába baszakszok. Nem megyek, megtanulom, kimegyek. Fölmegyek oda, megbőlöm a pajzsomat. Ki fog jönni, és fogadjunk, ott lesz az a 3 macska. Vagy 4 vagy 5. Ha nem lesz ott, akkor mondom, jó, ott lesz, akkor megölöm őket. Elmentem és megölöm őket. Nem érdekel. Hiába a macska egyik kedvenc karakteremet tök menő. Tájba lőrhúdos van. Jaj. És bazd meg, napelente van. Basszok, sietni kell. Siet meg. Siessél, orvocska. Arra. Befejezem. Ez mi? Oké. Csak megnéztem az ilyen rontásokat, ilyen fasságot. Hát ilyen áldások, rontások. Rosszul lettem be! Nem baj, megkérdezünk a kocsmáros fél csávót, aki itt van. Van itt egy több páncélban egy csávó, hasonlóban, mint én, csak a heavy változatban. Az. Ugye milyen hülyén néz ki? Ő hülyén néz ki, én nem. Várjál. There's a lady you're looking for in Texas elsewhere. Might be Kyle. There's a Bull College up in... I studied there myself. Had to read over a misunderstanding of the chemistry. I'm a guard. Trained at the guard's college. Sure. What can I do for you? Ah. Only true imperials would like that one. Emez be.
érted, jó? Random küldetéseket fogok kapni, köszönöm szépen! Még bazd meg magad! Nem baszom fel magam ezen. Oké. Az alkímia berágott rám meg a Skyrim is. Mert nem az alkímiát akarom. És közben már szép naplevente van. Amiben tök menő lenne a harc. És közben beeszteledik. Ha ez azt majdnem este. Ki tudom, mint a lábomat. Ez kellett nekem. Jó, hát te vagyok az utolsó. Te rohadt geci. Győzött. A rohadtú járnok. Akkor meg kell tanulnom az alkímiát ahhoz, hogy rá tudjak lakni egy bizonyos spellt jobban. Ez köcsög. Egyre 2 tudsz rárakni. Az kell. Akkor utána fel kell mennem, be kell mennem, és akkor fel kell csinálnom a pajzsot. Mert ez így menő, csak úgy menő, mert különben nem menő. Jól meg azt mondtam. Vagy inkább most elmondom gyorsan. Be kell mennem az alkimikushoz, hogy tanuljak egy szintet alkimiával, hogy aztán szintet lépjek, majd rárakjam ezt a fejpontot az alkímia, a enchantolásnak egyetlen egy át darabjára. Igen, jó. Utána, hogy bemegyek ide erre a nem tudom én épületbe, hogy aztán megbízolja a pajzsomat, hogy ilyen fire resistant, és a saját én tudom egy fire akár, úgyhogy ennyiben alulban maradom alapból. Szegény sárkán alapból alulban maradom. Na, ki van itt? A lábam. Hát ez öltem. Nekem tök jó. Egyéb komment, ami nem szükséges, de én azt mondtam, hogy kell. Ez. Fire resist. Kivel furán néztem most a pajzs. A nagy soul gemmel. Ez közepes. Ne a kurva! Imádom, amikor éppen nem működik a analóg kar. Mert nem tudom elnevezni a pajzsot. Úgyhogy North Shield. No. Név. Na! Ez az anyádat. Gyermek, Sean, Honor Shield. Igen, Honor Pants, Honor pajzsa. Na, ezért. Egyetlen ezért kellett.
Honor Shield. Elvileg valamennyire a világítani kéne, mindegy. De tök menő. Csak ezért megérte. És csak 15 percet megy a videó. Jaj, az előzőt nem hiszem, hogy fel fogom rakni, mert csak a futkározásomról fog szólni. Az előzőt nem hiszem, hogy nem rakom fel, csak ezt. Elég egy rész a futkározásaimról. Úgy érzem. Ó, és most szép naplementem van. Ó, ez az. Na, elkezdődött a legszebb naplemente, ami tényleg sietni kell. Ha ott lesz az egyik kártyit, elszével, megölöm, és tovább megyek. Ennyi. A másik, mert ilyen közel volt, hogy nem nagyon kéne telni az időnek, hogy kérlek, mondd, hogy nem fog telni az idő nagyon. Legyél jó velem! Légy szíves! Kiderül, hogy ez a potízés, így ez kellett ahhoz, hogy a perpontot a kurva szarot! Nem érdekel, várok egy 23 órát. Most várok egy 23 órát, de jó vagyok. Azért, mert el akarom nyújtani a harcot, hogy menő legyen. Esik. Oké, most már menő lesz a harc. Tényességben már nagyon menő lesz a harc. Ó! Na. És hogyha menő, akkor muszáj. És nem véletlenül vannak ezek az utaim. Di-di-din. Ja, direkt nem raktam semmi sem a kardra. Mert ez nem Honor's kardja, ez Honor's Shield a másik oldal. Di-di-di. Azon, hogy ebbe a nézetbe legyen majd a harc, vagy ebbe? Igazából ezt mindjárt meglátjátok, ahogy mindjárt döntöm. Hogy menőbb. Ugyan itt így védem. Hát nem is tudom. Lehet így szemszögből. És akkor most beleközelítettünk a szemszögébe. De egy pontosan ugyanolyan, mint a kezdőhelynél. Az a lyuk, csak annyi különbség, hogy itt nincs ez a szar. Merre vagy? Aztán begins. Itt. Ah! Várjál. Ez kellett? Hoppá, ezt nem kéne. Ó, kezdjük a zene! Tángosítás! Nem muszáj! Meg azért ennyi nem. Yeah. Gyere! Jaj! Ne repülj, léci ne. Alig van staminám. Persze! Ja. Ja, várjál, valamit megcsinálok. Csak hogy magamat hívassam. Adept, novice, adept, expert. De én expertem. Mert így lesz menő. Gyere, sárka! És most várjál. Itt vagyok, elszévelem azért. Mégsem annyira menő most éppen. Di-di-di. Di-di-di. Fire resist. Yeah! Hoppá! Eddig volt menő. Ez nem mi? Di-di-di. Di-di-di. Di-di-di.
Nincsen semmi potionom. Ez egy jelentős részét én vettem le. Csak közelártam akarom megölni. Na, végre! Köcsögget! Gyere! Nézd, mi mosolyog itt! Ide jött és megütött egy csávó! Most lesz ez a sárgány farka volt, csak nem innen láttam. Di-di-di. A szárnyát kell, hogy a földön maradjon és menő legyek. Amíg nem tud ide nézni, addig jó. Persze csak, meneküljél. Meneküljél. Elrakom a futott. Előrántom. Ott van. Ezzel hogy oda lesz átszákat. Én ezt mondtam. Szállj le. Szállj le. Sárkány most alkos. De ezt hogy előtt meg? Jó van. Ennyi volt. Már nem hagyom, hogy cheateljen. Mert ez cheatel. A sárkány cheatel, akkor norm... Ide. Küldjem már vissza. Van még egy kardomon? Elvileg kaptam valamit, még... van valami persze. És ez honnan? Jaj! Egy faszra el kell vinni. A farka volt a kurva század! Lásd itt mi mosolyog! Na gyere! Fész, sárkány, fész! Szépen lassan, de én veszem le. Gyere, köcsög! Ábáz! Nézd itt mi most! Ott! Szóval nekem kell győznöm. Felsegítés! Ez az! Fellátok? Vagy valami nem? Nem tudom, nem látom! De miért nem látom? Jaj! Tudom melyik az, hogy nem. Ezt muszáj látni. És miért nem láttam most? Ez mi volt? Muszáj counterrel megölni. Igen, csak ezért visszalódulok, hogy counterrel megölhessem. Ja? Ja, amíg az emberek foglalkozik, addig engem nem tudnak, nem annyi, nem... Igen? Ó, gyere! Közben felrepül. Nem foglalkoz. Másikkal. Ja, a szárnya! Aha! Szárnyával is ütnek! Azt nem tudtam! Köszi, nem kellett. Ne! És ölnek counterben. Vagy mi a szarba? Jó, meguntam magam. Ne szavaszos!
Oldalra már! Mindegy. Valamit bögdös téged hátulról. Abból áll a videó, hogy én visszaloddolgatom, és azért, hogy menőn nézzen ki, és ott beszorultam alá. Nem tudom, de jól jöttem ki belőle, úgy vettem észre. Jól! Aha! Ez a... De mi? Jó van. Mindegy. Ma fel sem baszom magamat. Már csak röhögök. Ez csak röhögni lehet. Mert az legelső sárkányomat videóban én izével akarom, counterrel akarom megölni, ahogyan valóságban is, ahogyan legelőször megöltem a sárkányt, akkor is. Az is ilyen tuccal. Felmásztam ilyen pajzsos izével a fejére. Az lett volna az a counter, amit láttunk volna. Majdnem. Csak hát nem éppen akartam mutatni. Az a sárkány székölel van. Aha. Ennyi volt. Kezd ezt megőríteni. Gyere! Ide be! Ide! Érezd a kardomat! Nem azt a kardot. Ez a forka megöl! Menekülj! Ennyi haltam. Nem elsőre akarom megölni, hanem ilyen durva kiégzéssel. Ez is sikerült volna, hogyha mutatja is magát a sárkányt. Majd van? Ez tetszett. Szegény sárkány megsértődött. Én pofán rágtam pajzsat. Kérnénk? Nem. Ő jön. Ő éget. Ó. Lőjétek gyorsabban. Gyorsabban már. Ó, ott jön. Ó. Ide be tudok szám bújni. Ó. Hello. Hehe. Ez annyira tetszik, hogy a pupán vágom a sárkány pajzsal. Ne! Kuti van! Ne! Én voltam lassú. Jaj, csak szeretném. Ne! Mindjárt vége a videónak.